József nádort szomorú családi tragédiák kísérték első és második házasságában, mert sajnos mindkét esetben gyermekágyi lázban felesége meghalt, így a harmadik házasság azért is nagyon fontos volt, hogy az érzelmek sikerüljenek, és valóban Mária Dorottya württembergi hercegnővel szerencséje lett Józsefnek is, és a magyar nemzetnek is. Ő egyébként evangélikus vallású volt, és a Habsburgok szigorúan vették a katolikus formák betartását, de József igazi polgári toleranciával segítette nem csak felesége hitéletét, hanem azt a támogató tevékenységet is, ahogy a nő a pesti és a budai evangélikusokat segítette, különösen az utóbbiakat, hiszen a közösségnek ő volt az egyik megalapítója. Mária Dorottya nádorné különösen szívügyének tekintette a budavári evangélikus közösség támogatását, és azt, hogy saját templomuk legyen. Az első épületet a dísztéren hozták létre, ez egy kicsit egyszerűbb alkotás volt, és az század végén, amikor a honvéd főparancsnokságot építették, akkor át kellett telepíteni őket, méghozzá a budai vár északi pontjára, a Bécsi kaputérre egy gyönyörű neoklasszicista templomot kaptak az evangélikusok, és egy picit ez az épület a mai napig Mária Dorottya emlékét is őrzi számunkra. Remek mostohaanyának bizonyult, tehát Istvánt és Herménát, az ikreket is ő nevelte föl, és végül nekik is 5 gyönyörű gyermekük született, 2 sajnos meghalt közülük, de József Károly lett később a dualizmusban a honvédség parancsnoka, Erzsébet teseni hercegnő, Mária Henrietta pedig a belga királyné lett, akinek a lánya Stefánia lesz majd Rudolf trónörökös felesége. Mária Dorottya azonban a férje halála után nagyon nehéz helyzetbe került, mert a bécsi udvar mint egy szám űzte őt Bécsbe, nem élhetett itt Budán, de jótékonykodása, emlékezete részévé vált a nádori teljesítménynek, és annak, ahogyan a magyar nemzet a legnagyszerűbb, legmagyarabb Habsburgokra emlékezik.